A VHS egy fura szerzet. Elmúlt felett az idő, meg nem is. Bár már rég nem gyártják, de él, mert vannak, akik életben tartják. Köszönet a rajongói tábornak, és azoknak, akik javítják a készülékeket. De miért a nagy rajongás? Volt idő, amikor nagyon ki voltam akadva, hogy az új kazettán a második lejátszáskor már dropout volt a képen. És ekkor én is ki akartam nyírni a formátumot. This is DVD. And this is what happens when you watch DVD. The picture is twice as sharp as VHS. The sound is infinitely clearer. It looks and sounds like you're at the movies, but you can experience it at home. Not to mention, you can watch it in widescreen. Jött a DVD, és szebb kép, jobb hang, 10 lejátszás után is hibamentes, eredeti nyelv és felirat, tiszta Kánaán. De lassan-lassan elfogott a szolidaritás szegény VHS-sel. Azért mennyi mindenem mentünk keresztül. Azok az idők, amikor úgy kellett vadászni egy-egy filmet, vagy éppen új film jött narrátorosan vagy feliratosan, moziban kamerázott képpel, rettenetes minőségben, és mégis mennyire örültünk, hogy megvan a legújabb film. Akkor még nem tűnt fel, de volt egy sajátos hangulata a videótékáknak, a választéknak és az egyedi atmoszféra. Lehetett beszélgetni a kölcsönzőssel, hogy mit ajánl, mi tetszett, mi nem, más vevőkkel és filmbarátokkal is. Amikor a videókorszak elindult, a filmstúdiók és moziüzemeltetők be akarták tiltatni a Betamaxot és a VHS-t. Maximum olyan formátumra voltak nyitottak, ami nem képes otthoni rögzítésre. Ez lett volna például a CED. Szerencsére ez nem sikerült nekik. Így lett esélye mindkettőnek. A videókazetták így aztán igazi korlenyomatokká válhattak. Pont úgy, mint a film az 1900-as évek elején, amikor mindegy mit vettek föl, érdekesség volt, mert mozgott. Így most ezekből a felvételekből lehet tudni, hogy nézett ki egy-egy városrész vagy utca, mit csináltak az emberek, mit viseltek, hiszen azok még nem voltak rendezve, egyszerűen csak fölvett események. Azért tartják olyan nagy becsben, és ezért olyan fontosak most, mert kevés maradt fent, de a kultúra része lett. A videókazetták elterjedése pont ezt hozta magával. Igaz, még nem ismerték fel sokan, de a családi felvételek is ilyen korlenyomatok. Helyszínek, történések, viseletek, stb. Széles körűen dokumentálva ezen az időközben rendkívül elterjedt és viszonylag olcsó formátumon. A kép minősége, hát valljuk be, elég gyenge. Bizony ez gyakran zavart, főleg másolások után az egyre rosszabb szín és élesség, de a tévéből is láthatóan gyengébb volt a felvétel. Ez csak tetézte a dropoutok esetleges növekedő száma. Bár jobb kazettával és tisztán tartott készülékkel javítani lehetett ezen a problémán. Az SVHS valamelyest javított ezen, de az árkülönbség túl nagy volt ahhoz, hogy széles körben csere történjen. Ma már eljutottunk odáig, hogy próbálnak leszoktatni a tévéműsor felvételéről, vagy legalábbis ne lehessen semmilyen hordozható fizikai formátumot használni. A DVD rekorderek segítettek kicsit, de ma már ezek is eltűnőben vannak sajnos. Jelenleg nincs széles körben elérhető HD rekorder. Ami viszont mai mértékkel is jó minőségű a VHS-ben, az a hi-fi hang. Bizony a hi-fi hang nagyon közel van a legjobb stúdiószalagos magnók hangminőségéhez. Még azt is már kockáztatom, hogy el is éri azt. A hagyományos magnókazetta a nyomába sem ér. Nos, ez az egyik oka, hogy sokan megtartották vagy felfedezik, esetleg újra felfedezik a VHS-t, mint hi-fi komponenst, hiszen remek választás analóg zene hallgatására, és olcsón lehet kazettához jutni. Még a legjobb minőségű kazettákat is relatíve olcsón be lehet szerezni. Másik olyan készülék, ami ugyanezt a hi-fi minőséget adja, a Betamax Beta Hi-Fi-je, vagy a Betacam SP AFM sávja. Talán ez utóbbi a legjobb, viszont a készülékek drágábbak, a kazetták nagyobbak. Tehát a VHS igen jó választás hi-fi analóg komponensként való használatra. A VHS még egy dologban nagyon jó. Ez pedig a választék. Nincs még egy formátum, amelyen ennyire széles palettán elérhető tartalom lenne. Legyen az zene, művészfilm, dokumentumfilm vagy kommerzfilm. Esetenként a VHS-en lévő szinkron is egyedi, olyan színészekkel, akik már nincsenek köztünk. A mai napig akadnak olyan anyagok, amiket csak VHS-en adtak ki. Nem csak Amerikában, de Európában és Japánban is. Persze ez azért országonként változó mennyiség. Amerikában például DVD-n és Blu-ray-en is sokkal több anyag érhető el, mint Európában,
és főleg Magyarországon. Valamiért nálunk ellenálltak az emberek a Blu-ray lemeznek. A filmkölcsönzés az online térbe helyeződött át, aminek vannak előnyei, kétségkívül olcsóbb, jó minőségű. Viszont az ajánló általában buta, a keresés körülményes, a rendszer, még ha tanul is az előzőekben megnézett műsorok alapján, nem tud a hangulathoz illő megfelelő tartalmat ajánlani. Vagyis az emberi tényező hiányzik. Az emberi kapcsolatok teljes hiánya eléggé fontos, és ez az egyik legnagyobb hátrány. Nincsen senki, akivel lehet beszélni a filmekről, tapasztalatokról, kinek mi tetszett. Nincsenek érzelmek, csak személytelen algoritmusok. Egy kölcsönzőben a legkülönfélébb tartalmak elérhetőek voltak. Már minden gyártó szeretne magának saját platformot, és teljesen hülyének nézik az embereket, hogy fizessen elő 5-10 szolgáltatásra darabonként 10-15 euróért. A tárhelyek és a jogdíjak miatt minden szolgáltató cseréli a tartalmakat időről időre. Vagyis később visszanézni egy-egy filmet szinte lehetetlen. Sosem lesz képes egyenértékű válni a fizikai hordozókkal, hogy csak leveszem a polcról a kedvenc filmemet és beteszem a lejátszóba. Ennek van egy sajátos hangulata. A polcon a borítók kifejezetten jól tudnak mutatni, egyéniséget sugároznak magukból. Ezért a fizikai hordozók léte fontos, és remélhetőleg meg is maradnak. Szóval a VHS lehet, hogy régi, kiment a divatból, de talán visszajön a későbbiekben, még ha nincs is sok esély rá. Bár a sima VHS-t azért nem tudom elképzelni, hogy lenne értelme visszahozni. Inkább olyasféle újjászületést tudnék elképzelni, mint a DVHS, HD felvétellel és visszafelé kompatibilisen az SVHS és a VHS felé. Talán erre lenne kereslet, mint a magnókazetta és a vinillemezek újra divatossá válása esetén. Köszönöm, hogy végignéztétek, találkozunk legközelebb, sziasztok!